A mikro-patch foltok felhasználhatók a koronavírus elleni védelem meghatározására egy új magyar szabadalommal, amely néhány nap elteltével elszíneződik, amikor a test a testben kezdődik, a világ egy kicsit lélegezhet. Annak ellenére, hogy a COVID-19 nem tűnt el, de nem zavarja a mindennapi életet. De visszatér-e? A kötelező maszk újbóli bevezetése és újra meghúzódik ősszel. És mi van a betegség következményeivel? A cikksorozatunkban mindent megtalál, amit tudnia kell a koronavírus járványról. A heti HVG-ben bemutatott bőrfolt nem mutatja a T-sejtek mennyiségét, más néven memóriasejteket, amelyek a gyulladásra reagálnak maga a vírus ártalmatlan tüskefehérje ellen. Noha a technológia már létezik, a tesztelés és az engedélyezés továbbra is vár, mivel a kutatók még nem találtak olyan gyártót, amely javítást és tüskefehérjét termelne a gyógyszeriparban megkövetelt megfelelő gyártási gyakorlat szerint. További részletek megtalálhatók a heti HVG hetente és a HVG 360 hétvégén.